Sziasztok! Megérkezett a LEGO Star Wars magazin 120. kiadása, amiben kapunk egy droidikát, illetve újra egy aranykártyát. Hogyha emlékeztek, ez a droidika figura a 18 pluszos droidika készlethez volt annó kapható, vagy még mindig kapható, és most megkaptuk így ilyen kis papírbag formájában is, ami egyébként szerintem nagyon király, lehet hozzárakni a separatista sereghez. Összedugtuk. Látjátok, ez már az új fajta, egyébként nekem a régi fajta jobban tetszett. Ha végén ezt összerakjuk, megnézzük, kaptunk nyilván kártyát is, amit megpróbálok óvatosan leszedni, ha sikerül. Sajnos nem mindig sikerül sérülésmentesen leszedni a magazinról, mert ez a ragasztó, ez nagyon rajta marad. Úgyhogy itt van Bo-Katan, aranykártyája. És nézzük meg, mi várható a magazinba. Kapunk 2 darab sztorit, ilyen kis képregényes sztorit, illetve 2 darab posztert. Ugye nézzük meg, hogy mi várható. Ugye itt részletezi, mi van az újságban. Ugye az első sztori ugye a Mandalóris sztori, ugye itt van Boba Fett is, ugye Boba Fett hajójával mentik ki Grogut, vagy pedig szállnak szembe a birodalommal. Hát látjátok, itt van egy kis csata jelenet. És ez elég gyors is volt, nem tartott túl sokáig. Aztán ugye itt van a Onyx, Cinder, sose tudom kimondani. Itt nincs még vége a sztorinak, itt folytatódik. Ugye Mando és Grogu kalandja, egyébként nem sokára érkezik egy Mando és Grogu film, úgyhogy jól tudom, 2026-ban. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz benne. Egyébként arról már láttam egy ilyen előzetes bemutatót az interneten. Ezek a kis hőseink. És kapunk egy nagyon király posztert. Trankorral, Mando és Boba Fett. Itt pedig egy droidika látható, és ez pedig az a droidika, amit az előbb mutattam, ugye a 18 pluszos droidika készlet. Egyébként ez egy nagyon jó készlet, először azért vettem csak meg, mert azt hiszem kellett egy bizonyos összeg, hogy ajándékot küldjenek, ha jól emlékszem annó, és azért vettem meg ezt hozzá, de aztán annyira megtetszett, hogy megtartottam végül ezt a droidika szettet. Ugye ki lehet így is állítani, és össze is lehet csukni, és akkor így lehet idézésen gurítani. Szerintem ugye előfizetés a LEGO Star Wars magazinra, 77,87 €, és akkor 14 újságot küldenek, gondolom havonta, vagy nem tudom, hogy ugye a LEGO Star Wars magazin havonta jelenik meg. Szerintem van egy kis játék, ez nekünk annyira nem fontos. Itt is vannak ilyen kis játékok, Clone Wars, ugye kaptunk új Obi-Wan minifigurát, ez még a régi. Itt is vannak mindenféle játékok. Itt az összeszerelés utasítás droidikához. Itt pedig valamilyen másik sztori bontakozik ki. Ugye főszerepben egy droidika, aki érdekes módon a B1-es droidokat lövi. Tehát ez egy átprogramozott droidika. Itt végül Dooku gróf szíjjel hasít. És itt még nem az. Szeparatista droidok. Itt látható a szeparatista droidok. B1-es harci droidok, B2-es szuper harci droidok, droidika és a Vulture droidok, ezek a repülő droidok. És aztán nézzük meg, hogy mi lesz a következő számban, ami én már láttam, hát elég meglepő. Kapunk ismét egy Shock Troopert, ugye már kaptunk a tavalyi évben, itt Németországban kaptunk belőle, és most megint kapunk érdekes módon. Meg azt hittem, hogy a idei figurák közül lesz most már végre valami az újságban, de nem, megint egy Clone Trooper, és nézzétek meg, egy elég érdekes fegyverrel. De mondjuk adhatnának hozzá Visort vagy valamit, nem mindegy. Úgyhogy ez lesz a következő számba, október 2-án. És itt a végén pedig Minecraft kártyaszéria.
Úgyhogy a droidikának örülök, a Clone Troopert nem igazán értem, abból tényleg nemrég volt már egy, és küldenek megint. Nézzük, rakjuk ezt a droidikát, remélhetőleg minden alkatrésze hiánytalanul megvan. És most az utóbbi időben mondjuk majdnem minden megvolt a begekbe, tehát nem hiányzott semmi. Volt egy időszak, amikor szinte mindig vagy hibás volt az alkatrész, vagy hiányzott róla valami. És gyorsan összerakom. Egyébként nekem ugye, mint mondtam, ebből már van egy, és ezt is meg fogom tartani, jó lesz a szeparatista sereghez, amihez tudom, már ígérgetem nagyon régóta, abból is lesz bemutató. És gyorsan rakjuk össze. Egyébként tényleg a régebbi szerintem sokkal jobban nézett ki. A régebbi droidika, ha emlékeztek. Úgyhogy elég sokat változtattak rajta, de így is elég jó pofa. Na. Akkor ide jön még ez az alkatrész. És ide egy 1x1-es plate. Aztán egy 2x1-es plate. Ide ilyen szintén átlátszó land plate. Aztán egy ilyen alkatrész. Ugye ez lesz a feje, illetve a szemei. Jól gondolom. Igen, érdekes, hogy külön kellett összerakni a fejét. Igen, így. Ez mehet le a lábszerkezetre. És látjátok, hogy ilyen átlátszó talpon áll, tehát nem is a lábain. De szerintem, hogy ezt kivennénk, akkor simán megállna rajta amúgy. Úgyhogy ezt elrakjuk erre a hajlított szlópra. Valahogy, így. Ezt ide. És akkor elméletileg ez így rájön. Így megkapja ezt az ívelt pajzs részét, hogy össze kell rakni neki a karjait. És tök érdekes, hogy ilyen fegyvereket kap a kezébe. Ezt a... még nem. Rá kell rakni, aha. Szóval a fegyvereit is össze kell szerelni. Így. Így. Egyik kezébe. Kicsit ilyen hosszúnak tűnnek így a karjai neki. Pedig szerintem amúgy a másiknak nem ennyire hosszú. Mármint értitek, hogy a valódi droidikának nem nincsenek ilyen hosszú karjai, vagy fegyverzete, vagy nem is tudom, hogy mondjam. És akkor így elméletileg így meg is vagyunk, és akkor így állítjuk. És kész is van a mi kis droidikánk. Megnézték, egy ilyen kis épített, hát nevezzük figurának, nem tudom, de elég mókás. És akkor így ezzel meg is vagyunk, de egyébként mondom, hogyha megnézitek, tehát ennek azért, hogyha úgy nézzük, jó, itt a váll része sokkal keskenyebb, mint mondjuk ennek, vagy nem tudom, vagy ez a kar része is egy kicsit más. Úgyhogy hát ez van, kaptunk akkor egy droidikát, ugye valamikor már azért várható volt, hogy fogunk kapni ilyet is, de mondom, azt hittem, hogy a Clone Troopert azt, tehát a Clone Trooper helyett adnak valami normális figurát, vagy hát az ideiből valamit kiválasztanak, de végülis ezt kaptuk, úgyhogy ennek is örülni kell. Úgyhogy srácok, hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és további szép napot nektek. Sziasztok!